A programot az Emberi Erőforrások Minisztériuma írja ki évről évre, melynek célja az, hogy a fiatalok megismerjék a határon túlélő magyarságot, az ott tanuló diákokat, a határon túli magyar városokat, emlékhelyeket. A kazincbarcikai Pollák Mihály általános iskola és tagiskolái évek óta sikeresen vesznek részt a programon. Az Ádám Jenő tagiskola diákjai tavaly Kárpátalján jártak, Erdélybe pedig idén első ízbe jutottak el a Határtalanul program keretében. Az utazást megelőzően a tanulók előkészítő órán készültek az utazásra és az ottani élményekre. Május 5-én pedig az iskola aulájában számoltak be Erdély élményeikről. Mint kiderült, az Ádámos csoport főként Petőfi és Arany nyomán próbált utazni, de felkeresték az aradi vértanúk emlékhelyeit is. Egyrészt nagy-nagy öröm, másrészt pedig azért olyan helyeken lenni, vagy járni, ahol 400 évvel ezelőtt magyarok, az egy hatalmas felemelő élmény, és ők ezt mindig nagyon-nagyon mély érzésekkel. Tehát amikor hazajövünk és összefoglaljuk, akkor ezek az érzések mind föltörnek bennünk, és nagyon-nagyon jó élmény mindenkinek. Csata kiáltás! Mi vagyunk az erdélyi sünik, erősek és bátrak, nem félünk mi senkitől, ha velünk szembe szállnak. Ez pedig már a Dózsa György tagiskola, ahol a 7. osztályos diákok osztották meg erdélyi élményeiket társaikkal. Kurustáné Bens Gizella, a tanulmányi kirándulás egyik szervezője a KVTV érdeklődésére elmondta, 40 gyerek és 4 pedagógus vett részt a 4 napos programon. A diákok korábban feladatot is kaptak, csapatjelvényt készítettek, valamint csatakiáltást és illemkódexet, így készültek a határon túli kirándulásra. A tanulmányi úton a 7-esek megismerték Erdély történelmét és kulturális értékeit.